Sziasztok! Aki látta az én Little Pet Shop-os egy Rémkastély című filmemet, hát én onnan vagyok. Tulajdonképpen nem Lakatos Szabina vagyok, ő az anyukám. Én Győrvári Petra vagyok, csak az anyukám gmail-énél vagyok fönn, az enyém, mert nem tudom, és nem tudom már a jelszót, se semmit. Ezért anyukám gmail-énél van. Szeretném bemutatni az én eddig rajzolt dolgaimat, amit rajzoltam. Remélem szeretitek a Malini Pónit. Én kicsi póni volt, én nagyon szeretem, és én szoktam rajzolni. Imádom. És egy csomó rajzot rajzoltam, de még van vissza más, azt a folytatásban fogom nektek megmutatni. És akkor meg is mutatom az első rajzot, amit rajzoltam. Ő itt Rarity. Be is tudom bizonyítani, hogy én csináltam. Név Rarity, jelleme vidám és barátságos, álma ruhatervezés, készítette Győrvári Petra. És így néz ki. Remélem tetszik. Következő, Celestina hercegnő. Tulajdonságai itt vannak. Név Celestina hercegnő, jelleme szép és őszinte. Készítette Győrvári Petra, ahogy lehet látni, én készítettem. Akkor ez a következő rajz. Pinkie Pie, és akkor oda van írva, hogy tadám, és akkor ilyen a rajz, Pinkie Pie bulia, és akkor ide van írva, hogy név, Pinkie Pie, jelleme vicces és humoros, álma buli tervezés, készítette Győrvári Petra. Ez akkor a következő rajzom. Jön a másik. Ezt az unokatás nem imádja ezt a ponit, Fluttershy. Ezt is én rajzoltam, nyuszikával. Csak cuki. Név, Fluttershy jelleme, félénk és barátságos álma, állatgondozás, készítette Győrvári Petra. Következő. Applejack. Név Applejack, jelleme merész és dolgos, készítette Győrvári Petra. Hát mára csak ennyi volt, de a folytatást nem sokára bemutatom, ahol Twilight Sparkot, Rémódás fogom lerajzolni, Lunát fogom lerajzolni. Sziasztok!